November 23-a. 5 erősen felfegyverzett szomáliai kalózból álló csoport éppen most szállt fel az MV Central Park hajóra. Egy vegyi anyagokat szállító tartályhajó, amely éppen az Ádeni-öblön halad keresztül. A kalózok magabiztosnak érzik magukat, és úgy gondolják, hogy övék az irányítás. Azt hiszik, hogy hamarosan hatalmas zsákmányra tesznek szert. Tévednek, és a következő percekben rá fognak jönni, mekkora hibát követtek el. Ahogy elkezdtek terjedni a hírek az MV Central Park eltérítéséről, a világ nagy részének reakciója a döbbenet és a zavarodottság volt. Mert a szomáliai kalózkodás korszakának már véget kellett volna érnie. Valójában már több mint egy évtizede véget ért. 2008 és 2012 között az Afrika szarvánál a kalózkodás elérte a csúcspontját. Az akkori képek felejthetetlenek. A híradások rendszeresen tele voltak olyan történetekkel, ahol tartályhajókat, halászhajókat és vegyszerszállítókat foglaltak el fiatal szomáliai férfiak, akik általában AK-47-esekkel és RPG-kkel voltak felfegyverkezve. A kalózok kis motorcsónakokat használtak, hogy gyorsan utolérjék célpontjaikat. Majd csáklyákkal, kötelekkel és létrákkal másztak fel a fedélzetre, mielőtt túlszul ejtették volna a legénységet, és merész váltságdíjköveteléseket támasztottak volna. Ahogy teltek az évek, a műveleteik mind terjedelemben, mind léptékben kibővültek. Az incidensek száma 2011-re csaknem 300 eltérítésig emelkedett. És az Ádeni-öböl, az Arab-tenger, sőt még az Indiai-óceán egyes részeinek vizei is egyre veszélyesebbé váltak, ahogy a kalózlegénységek egyre merészebbek és kapzsibbak lettek. A hajózási társaságok egyre kétségbeesettebb intézkedésekhez folyamodtak hajóik védelme érdekében. Például utasították a kapitányokat, hogy növeljék a sebességet, amikor Szomália közelében haladnak. Vagy magánfegyveres űröket béreltek a fedélzetre, és még szöges dróttal is körbevették a hajók oldalát, hogy megnehezítsék a fedélzetre jutást. Ez működött, de csak egy bizonyos mértékig. A támadások továbbra is folytatódtak. A kalózok milliókat kerestek maguknak, a klánjaiknak és kétes háttérembereiknek. 2011 áprilisában világrekordot döntöttek a valaha kifizetett legmagasabb váltságdíjjal. Miután elképesztő 13,5 millió dolláros összeget fizettek ki egy görög zászló alatt hajózó, nagyon nagy nyersolaj szállítóhajó, vagyis VLCC szabadon bocsátásáért. És a 25 fős legénysége, akiket 58 napig tartottak fogva túszként. A hajó 2 millió hordó olajat szállított, amelynek értéke körülbelül 200 millió dollár volt. Ami részben megmagyarázza, hogy miért fizettek végül ilyen magas váltságdíjat. De egyértelmű volt, hogy az ilyen eseteket nem lehet hagyni újra és újra megtörténni. A világ nem nézhette tétlenül, hogy a kalózok örökké virágozzanak, ezért úgy döntöttek, hogy bevetik a nagy ágyúkat. Egy szinte példátlan nemzetközi összefogás keretében több ország, köztük az Egyesült Államok, Kína, India, Japán, Oroszország és az Európai Unió különböző tagjai haditengerészeti járőrözést vezettek be az egész térségben. Hadihajókat, rombolókat és járőrhajókat küldtek be, így az Ádeni-öblöt a kalózok játszóteréből a föld egyik legjobban őrzött vízi útjává változtatták. Működött, a kalózok aranykora véget ért, és ahogy teltek az évek, a támadások, vagy akár a kísérletek száma is egészen nullára csökkent. És ez így is maradt több éven keresztül. Úgy tűnt, hogy a probléma megoldódott, de valójában csak félretették. A kalózokat nem számolták fel, csak kivártak, és a megfelelő események összjátékára vártak, hogy visszatérhessenek. És a 2020-as évek elején a csillagok összeálltak. Káosz kezdett kitörni a Közel-Keleten, ami 2023 végén tetőzött a Hamas október 7-i támadásával és a gázai háború kezdetével. Ahogy a helyzet egyre rosszabbá vált, a világ nagyhatalmai egyre inkább a kibontakozó válságra összpontosítottak, miközben a kalóztámadások lehetősége háttérbe szorult. A tengeri járőrözés alább hagyott, ahogy a hadihajókat és más hajókat áthelyezték, vagy új parancsokat kaptak, és a szomáliai kalózok elkezdtek előbújni rejtek helyeikről. Érezve, hogy kihasználható helyzet alakult ki, ismét kihajóztak a tengerre, és 2023-ban elkezdtek felmerülni a félelmek, hogy egy teljesen új szomáliai kalózkorszak kezdődik. 2023. novemberében ezek a félelmek valóra váltak, és a világ ráébredt, hogy a szomáliai kalózok napjai még nem értek véget. Hiszen a történelem megmutatta, hogy a szomáliai kalózok nem véletlenszerűen szállnak hajókra, és nem az első útjukba kerülő hajót térítik el. Bizonyos mértékig opportunisták, de módszereikben megfontoltak is. Gondosan választják ki célpontjaikat, gyakran azokat célozzák meg, amelyek lassúak, védtelenek és nagyértékűek. Így a lehető legegyszerűbbé téve számukra a fedélzetre jutást, a legénység leigázását és a hatalmas váltságdíj követelését. És november 23-án egy látszólag tökéletes célpont tűnt fel a láthatáron. Az MV Central Park, amely 145 méter hosszú és 24 méter széles. Volt bruttó 12.145 tonnás űrtartalommal. Ezt a hatalmas hajót Japánban építették
2015-ben, és Libéria zászlaja alatt hajózott. De valójában a londoni székhelyű Zodiac Maritime vállalat tulajdonában volt egy hatalmas hajózási vállalat, amelynek elnöke az izraeli milliárdos Eyas Ofer, akinek becsült vagyona meghaladja a 33 milliárd dollárt. Az ilyen hajók általában körülbelül 16 csomós, vagyis nagyjából 80 mérföld/órás maximális sebességgel rendelkeznek. Aznap a Central Park fedélzetén 22 tengerész tartózkodott különböző országokból, köztük Bulgáriából, Grúziából, Indiából, Oroszországból, Törökországból, Vietnámból és a Fülöp-szigetekről. A hajó hatalmas mennyiségű foszforsavat szállított, amely rendkívül maró hatású, de ugyanakkor rendkívül hasznos, sokoldalúan felhasználható vegyi anyag, amelyet műtrágyában élelmiszeradalékként is alkalmaznak, és számos felhasználási területe van a gyógyszeriparban is. A kalózok számára a Central Park minden szempontból ideális célpont volt. Lassú volt, így könnyen utolérték a nagysebességű csónakjaikkal. Viszonylag kis létszámú civil legénysége volt. Fedélzetén nem tartózkodtak felfegyverzett őrök. Olyan értékes rakományt szállított, amely indokoltá tette a több millió dolláros váltságdíj kifizetését. Ráadásul a rakomány rendkívül veszélyes volt, ezért óvatosan kellett vele bánni, ami azt jelentette, hogy a legénység kisebb valószínűséggel bármilyen meggondolatlan manővert hajt végre, vagy olyasmit tesz, ami szivárgáshoz vagy kiömléshez vezethet. És pontosan ott volt, csak néhány tucat mérföldre a szomáliai partoktól, az ajánlott nemzetközi tranzitfolyosón haladva, mintha csak arra várna, hogy elfoglalják. Miközben látszólag egyetlen nyugati hadihajó vagy NATO fregat sem volt a közelben, hogy megvédje. Ez egy olyan lehetőség volt, amit nem engedhettek meg maguknak, hogy elszalasszanak. Nem érdekelte őket a foszforsav vagy bármilyen más lakomány, ami éppen a hajón volt. Nem mind le tudták volna csapolni és eladni a fekete piacon. Számukra az eltérítés középpontjában a legénység állt. Mindössze annyit kellett tenniük, mint már oly sokszor korábban. Túlszul ejteni a legénységet, és lebegő börtönné változtatni a hajót. Innentől kezdve minden egyes eltelt nap egyre nagyobb nyomást helyezett volna a hajóért és a fedélzeten tartózkodókért felelősökre. Hajózási társaságok, biztosítók, kormányok. A túszok családjai a médiához fordulnának, könnyörögve szeretteik biztonságos hazatéréséért, és ha minden a tervek szerint alakul, a döntéshozók végül engednének a kalózok követeléseinek. Tehát a kalózok számára a támadás sikere vagy kudarca attól függött, hogy milyen gyorsan találják meg és vetik alá az egész legénységet. De ez már 2023 volt. Nem 2008. És a korábbi több száz kalóztámadás után a mai legénységek már nagyon speciális módon vannak kiképezve arra, hogyan reagáljanak az ilyen helyzetekre. Nem azzal, hogy visszavágnak vagy hősködnek, hiszen ők nem katonák, hanem civilek, tengerészek, mérnökök és navigátorok. Ehelyett egyetlen egyszerű utasítást kaptak, fussanak és bújjanak el már a legelső veszélyre. A mai tartályhajók legénységének a hajón található biztonsági helyiségekbe, úgynevezett citadellákba kell menekülnie, ahonnan vészjelzést adhatnak le, és kitartanak, amíg megérkezik a segítség. Ez egy egyszerű, de okos stratégia. Mert még ha a kalózok fel is jutnak a fedélzetre, és átveszik az irányítást, nem élvezhetik a valódi hatalmat, ha nem férnek hozzá a legénységhez. November 26-án pedig ez a stratégia a legnagyobb próbatétel elé nézett. Mindjárt reggel 6 óra van. Hajnalodik, és a nap lassan felkuszik a horizont fölé, miközben a kalózok nagy sebességgel közelednek célpontjuk felé. Csónakjai könnyedén elérik a körülbelül 25 csomós, vagyis majdnem 47 km/órás sebességet. Így a viszonylag lassan haladó Central Park tartályhajót utolérni egyáltalán nem jelent kihívást számukra. Amikor megérkeznek a hatalmas hajó mellé, a felfegyverzett kalózok csákjákat és kötélhágcsókat használnak, hogy feljussanak a fedélzetre. Kezükben szorítva az AK-47-eseket elindulnak a hajóid felé. Tudják, hogy a következő percek létfontosságúak. Itt dől el minden. Itt lehet mindent megnyerni, vagy elveszíteni. Ez az a fordulópont, amelyen az egész akciójuk múlik. Meg kell találniuk a legénységet, mielőtt esélyük lenne elrejtőzni. Amíg ezt meg tudják tenni, a kirakós minden más darabja a helyére kerül, és megkezdődhetnek a tárgyalások. Lehet, hogy napokig, hetekig, vagy akár hónapokig is eltarthat, mire a kalózok elérik, amit akarnak. De ha van néhány tucat túszuk, valamint hatalmas mennyiségű értékes vegyi rakományuk, akkor ebből az akcióból több millió dollárral is gazdagabban távozhatnak. De amikor betörtek a hajóhídra, a kalózokat egy váratlan és kellemetlen meglepetés érte. Üres volt. A legénység sehol sem volt látható, mert amit a kalózok nem tudtak, az az, hogy a Central Park észrevette őket. És a legelső veszélyjelzésre a hajó török kapitánya elindította azt a protokollt, amire kiképezték. Körülbelül reggel 6 órakor. Miközben a kalózok a tartályhajó felé rohantak, ő megnyomta a hajó automatikus vészjeladóját. Sürgős adást indítva a katonai frekvenciákon, értesítve minden baráti hajót a környéken, hogy a Central Parkot támadás érte. Az ezt követő percekben a kapitány és a legénysége az alsó fedélzetekre sietett, és elbarikádozták magukat a citadellában. Sok modern kereskedelmi hajónak van ilyen kijelölt biztonsági helyisége. Gyakran egészen közel helyezkednek el a gépházhoz. Kanyargós, labirintusszerű folyosók végén, amelyek a legénység számára ismerősek, de a betolakodók számára hihetetlenül zavarosak. A citadella egy olyan hely, ahol a tengerészek elrejtőzhetnek veszélyes helyzetekben, például egy eltérítési kísérlet során.
vastag falakkal és megerősített ajtókkal van ellátva. Ezeket a pánikszobákat gyakran rádiókkal vagy műholdas telefonokkal szerelik fel, amelyek lehetővé teszik a legénység számára, hogy segítséget kérjenek. Ezeket emellett elegendő élelemmel, vízzel és orvosi felszereléssel is ellátják, hogy akár napokig is túlélhessenek, valamint vészvilágítással és szellőzőrendszerrel a nagyobb kényelem érdekében. Néhány citadellában még a hajó különböző részeinek vezérlői is megtalálhatók, így a legénység leállíthatja a motorokat és megakadályozhatja, hogy a kalózok egyszerűen elvezessék a hajót valamelyik saját kikötőjükbe. És sokban kijelzők is vannak, amelyek a hajó különböző pontjain elhelyezett kamerákhoz csatlakoznak. Így a legénység bármikor nyomon követheti a kalózok mozgását. A citadellák bizonyítottan a leghatékonyabb kalózellenes intézkedések közé tartoznak, és november 26-án a Central Park 22 fős legénysége is abban bízik, hogy az ő citadellájuk megvédi őket. Bezárkóznak a citadellába, miközben folyamatosan segélykérő hívásokat küldenek, remélve, hogy meghallja és segít nekik valamelyik katonai egység, amelyek az elmúlt évtizedben kalózellenes járőrözést végeznek. Közben a felsőbb szinteken a kalózok szétszóródnak és életjelek után kutatnak. Kezdenek pánikba esni, amikor rájönnek, hogy egy visszaszámláló elindult. Minden egyes eltelt perccel egyre kisebb az esélyük a sikerre, és a helyzetük hamarosan még drámai fordulatot vesz. Még rosszabbra, mert egy közeli hajó éppen most kapta meg a Central Park vészjelzését, és ez nem akármilyen hajó. Ez a világ egyik legerősebb hadihajója, az USS Mason, egy Arleigh Burke osztályú Aegis rendszerű irányított rakétás romboló, amely elég tűzerővel rendelkezik ahhoz, hogy egy egész kalózflottát eltöröljön a föld színéről egy szempillantás alatt, és egyenesen feléjük tart. Amint a Mason legénysége meghallja a hívást, azonnal intézkedést kezdeményeznek. A romboló hatalmas gázturbinás motorjai felbőlnek, és a 155 méter hosszú hajót a hajó eltérítés helyszíne felé hajtják. Több mint 30 csomós, vagyis 56 km/órás sebességgel. Közben a teherszállító hajón a legénység tagjai továbbra is rejtőzködnek, remélve, hogy nem találják meg őket. Miközben a kalózok a folyosókon járkálnak és felszólítják a tengerészeket, hogy mutassák meg magukat, egyre frusztráltabbak lesznek. Minden szoba üres. Minden folyosó újabb zsákutcába vezet. A kétségbeesett másodpercek percekké nyúlnak, miközben a kalózok szinte biztosan érzik, hogy a $1 millió zsákmányuk kicsúszik a kezükből. És aztán bekövetkezik az elkerülhetetlen. A Mason egy kisebb szövetséges hajócsoporttal és a koalíció kalózellenes munkacsoportjához tartozó repülőgépekkel együtt megérkezik a helyszínre. Ez egy háborúra épített hajó. Egy 5 hüvelykes Mark 45 Mod 4-es tüzérségi löveggel, egy 20 mm-es Phalanx közelvédelmi fegyverrendszerrel, 2 25 mm-es Mark 38 gépágyúval büszkélkedhet. 4 0,5 hüvelykes kaliberű géppuskával, 96 rakétaindító cellával, valamint teljes légvédelmi, ballisztikus rakétaelhárító és cirkáló rakéta arzenállal. Továbbá torpedókészlettel rendelkezik. Sajnos ezek a fegyverek nem sokat érnek ilyen helyzetekben. Bár a külső szemlélők azt hihetnék, hogy az Egyesült Államok haditengerészete egyszerűen küldhetne egy erősen felfegyverzett rombolót, hogy erővel elintézze a kalózokat, az ilyen hollywoodi filmekbe illő forgatókönyvek a valóságban egyszerűen nem léteznek. Az MV Central Park nem ellenséges hadihajó volt, hanem egy civil hajó, amely hatalmas mennyiségű veszélyes vegyi anyagot szállított. Bármilyen rakéta, lövedék vagy gránát, amit a hajóra lőttek volna, még a legnagyobb óvatosság és pontosság mellett is magában hordozta volna a civil áldozatok kockázatát. Vagy egy komoly ökológiai válságot, ha bármelyik vegyi tartály megsérül. Tehát amikor ugyanabba a vizekre érkezett, ahol az eltérített hajó tartózkodott, a Mason célja nem az volt, hogy elpusztítsa azt, hanem hogy megmentse. Ehhez az amerikai haderőnek egy különleges taktikára kellett támaszkodnia, amit úgy hívnak: ellenőrzés, fedélzetre szállás, átkutatás és lefoglalás. Röviden VBSS. A VBSS az egyik legmegterhelőbb feladatípus, amit bármelyik katonának végre kell hajtania. Ahogy a mozaik szó is mutatja, a csapatok eltérített hajókhoz mennek. Felszállnak rájuk, átkutatják azokat, ellenséges harcosok után kutatva, és átveszik az irányítást tőlük. Ha egyszerűnek hangzik, hát nem az. Számtalan változó van benne, és megszámálhatatlan módon mehetnek félre ezek a küldetések. Már a fedélzetre jutás is. Az ellenség irányítása alatt álló mozgóhajókra felszállni rendkívül veszélyes lehet. A beszálló csapatok gyakran helikopterrel vagy saját motorcsónakjaikkal érkeznek. Miután a fedélzeten vannak, végig kell haladniuk a hatalmas hajón, átkutatva minden szintet, minden szobát, minden folyosót. Tudják, hogy felfegyverzett harcosok leselkedhetnek minden sarkon, de azt is tudják, hogy ártatlan emberek is vannak a fedélzeten, akiket meg kell menteniük. Képesnek kell lenniük megkülönböztetni őket, ami azt jelenti, hogy nem rontahatnak be vaktában lövöldözve. Ehelyett időt kell szánniuk arra, hogy minden életjelet elemezzenek, megkülönböztessék a barátot az ellenségtől, mielőtt eldöntenék, hogy tüzet nyitnak vagy segítséget nyújtanak. És mindezt gyakran a teherszállító hajók alsó fedélzetének klausztrofób tereiben kell végrehajtaniuk, ahol számtalan hely van az ellenség számára, hogy elrejtőzzön. Ezekben a helyzetekben az eltérítők előnyben vannak. Még akkor is, hogyha gyakran sokkal kezdetlegesebb fegyverekkel és felszereléssel vannak felfegyverkezve. És közel sincsenek olyan katonai kiképzések,
szakképzésük és tapasztalatuk, mint azoknak a katonáknak, akik vadásznak rájuk. Mégis megvan az a rendkívül fontos előnyük, hogy rejtett pozíciókat foglalhatnak el, csapdákat és lesállásokat készíthetnek elő, és elsőként tüzelhetnek ellenfeleikre. Ha Mason VBSS csapata át akarta venni az irányítást a Central Park felett, tudták, hogy ez rendkívül kockázatos lehet, és komoly áldozatokkal járhat. Ahogy az amerikai hadihajó közeledik a Central Parkhoz, az amerikai haditengerészet üzenetet küld a kalózoknak, hogy azonnal adják át az irányítást a hajó felett, különben viselniük kell a következményeket. A haditengerészet abban reménykedik, hogy ez elég lesz ahhoz, hogy elriassza a szomáliaiakat. Így nem lesz szükség egy kockázatos VBSS műveletre. Eddigre a kalózoknak még mindig nem sikerült elfogniuk egyetlen legénységes tagot sem, mivel mindannyian biztonságban vannak a Citadellában. Az esélyük teljesen elszállt. Ahhoz, hogy ez sikeres eltérítés legyen, nem csak a hajót kellett volna elfoglalniuk, hanem a legénységet is el kellett volna fogniuk. Csak akkor lett volna meg a szükséges hatalmuk a váltságdíj követeléséhez. Most, amikor a vizen át $1 milliárd amerikai hadihajóra néznek, rájönnek, hogy a küldetésük gyorsan megváltozott. Bármilyen tervük is volt egy elhúzódó túszdrámára, az most összeomlott. Ez már nem emberrablás, hanem menekülési akció, és a lehető leggyorsabban el kell tűnniük a helyszínről. Elhagyva az alsó fedélzeteket és visszasietve a szabad levegőre. Az 5 felfegyverzett kalóz feladja a műveletet, és visszamászik a vegyiszállítóhajó korlátján át a motorcsónakjukba. Maximálisra tolják a gázt, remélve, hogy fürgecsónakjuk elég lesz a gyors meneküléshez. De ez nem egy hollywoodi film. Ez a valóság. És bár a csónam sebessége talán túl sok lett volna a tartályhajónak, messze nem elég ahhoz, hogy elmeneküljenek. Egy amerikai rakétaromboló, különösen ha egy kisebb katonai felderítő repülőgép flotta és más egységek támogatják, egészen más kategória. Amint észreveszik, hogy a kalózok megpróbálnak elmenekülni, az USS Mason legénysége azonnal átáll a mentőakció tervezéséről a foglyulejtés előkészítésére. Nagy teljesítményű motorjai ismét felbőgnek, ahogy nagysebességű tengeri üldözésbe kezd a kis kalózhajó után. Az új célkitűzés. Megállítani a szomáliaiakat, mielőtt visszaérnének a partra. Ha a kalózok a sötétség leple alatt menekültek volna, az talán javította volna az esélyeiket. Egy olyan hajó, mint az övék, amely olyan kicsi, hogy alig jelenik meg a radarképernyőkön, talán képes lett volna gyorsan eltűnni az üldözőik szeme elől, és gyakorlatilag eltűnni az éjszakában. Sajnos számukra azonban ez a menekülési kísérlet fényes nappal zajlik, és a kalózoknak csak minimális előnyük van. Figyelők, légitámogatás és korszerű radarrendszerek kombinációját használva, a Mason követi a csónakot, soha nem veszítve szem elől, és minden egyes perccel közelebb kerül hozzá. A szomáliaiak nem mutatnak jelet arra, hogy lassítanának, vagy megadnák magukat. Ezért a Mason kapitánya emeli a tétet, és kiadja a parancsot figyelmeztető lövések leadására. A romboló nehéz fegyverei pontosan célozva tüzelnek, a csónak körüli vízbe csapódva egyértelmű üzenetet küldve a fedélzeten lévőknek. Vagy megállnak, és életben maradnak. Hogy elmesélhessék a történetet, Vagy vállalják a kockázatot, hogy szétlövik őket, ha nem engedelmeskednek. Felismervén, hogy nincs más választásuk, a kalózok meghozzák az egyetlen logikus döntést. Megállítják a motorcsónakot, és felemelik a kezüket, jelezve a megadást. De, ahogy látni fogja, a veszély még messze nem múlt el. néhány percen belül egy haditengerészeti fedélzetre szálló csapat közelíti meg a csónakot, hogy elfogja a szomáliaiakat. Fegyvereiket lefoglalják, kezeiket megkötözik, és elviszik őket, hogy szembenézzenek tetteik következményeivel. Néhány órán belül egy olyan eltérítés, amely úgy tűnt, hogy ezeknek a férfiaknak milliókat hoz majd, letartóztatásukkal végződött. Senki sem sérült vagy halt meg, és a Central Park tengerészei sértetlenül jöttek elő a citadellájukból. De drámai fordulat vár az USS Mason legénységére. Úgy tűnt, sikeres nap volt. Egy hajót megmentettek, egy kalózcsapatot elfogtak, minden a terv szerint alakult. De az akciót követő órákon belül egy új és sokkal halálosabb fenyegetés jelent meg. Nem délről, Szomáliából, hanem északról, Jemenből. Ott a húszi erők észlelték az amerikai hadihajó jelenlétét az Ádeni öbölben, és eszük ágában sem volt egyszerűen hagyni, hogy áthaladjon. Elfoglalt jemeni területről 2 nagysebességű ballisztikus rakétát indítottak az USS Mason és a Central Park felé. A Mason radarernyői felvillantak, és riasztó hangok jelezték a közeledő fenyegetéseket. A védelmi rendszerek készen álltak, hogy megpróbálják elhárítani a húszi rakétákat, de szerencsére nem kellett tüzet nyitniuk. És nem derült ki, mire lettek volna képesek. A húszi rakéták a vízbe csapódtak, mintegy 10 tengeri mérföldre az amerikai hadihajótól. De már az a tény is, hogy a húszik amerikai hajóra lőttek, egyértelmű jele volt annak, milyen gyorsan romlik a helyzet a Közel-Keleten, és mennyire veszélyessé válik az a térség. Egyetlen nap leforgása alatt egy amerikai hajó közbelépett egy eltérítési kísérletnél, és ellenséges rakéták csapódtak be tőle nem messze. Még ha a Mason képes is lett volna kivédeni őket, ugyanez nem mondható el a térségen áthaladó kereskedelmi és civil hajókról. És abban a pillanatban
félelmetes új valóság rajzolódott ki e hajók és legénységük számára. Mostantól nem csak a kalózoktól kellett ismét tartaniuk, hanem meg kellett birkózniuk azzal a folyamatos veszéllyel is, hogy szuperszonikus rakéták csapódnak le az égből, amelyek elegendő robbanóerővel bírnak ahhoz, hogy egy pillanat alatt lágba borítsák az egész hajót és rakományát. Alig 1 vagy 2 évvel korábban az egész régió sokkal biztonságosabbnak tűnt. Úgy hitték, hogy a szomáliai kalózkodás korszaka véget ért, és bár a felszín alatt feszültségek húzódtak, a Közel-Kelet még nem süllyedt teljes káoszba. 2023 végére azonban minden a feje tetejére állt, és olyan rombolók, mint a USS Mason, már nem viszonylag békés tengeri járőrözéssel voltak megbízva. Most már vészjelzésekre kellett reagálniuk, mentőakciókat végrehajtaniuk, rakétákat követniük, kereskedelmi hajókat kísérniük és drónokat elfogniuk. Mindezt a világ egyik legforgalmasabb hajózási folyosójában. Ez kemény emlékeztető a tengeri biztonság törékenységére. Azok a helyek, amelyek biztonságosnak és stabilnak tűnnek, sokkal gyorsabban meginokhatnak és összeomolhatnak, mint azt el tudnánk képzelni. És nem egy, hanem több válság is szinte a semmiből bukkanhat fel. Csak a megfelelő körülmények kellenek ahhoz, hogy egész vízterületek igazi halálcsapdává váljanak, és mindig lesznek rosszindulatú szereplők, a kalózoktól a terroristákig, akik alig várják, hogy ezeket a helyzeteket a saját javukra fordítsák. De nem csak a szomáliai kalózok érezték meg az amerikai hadsereg gyors és határozott erejét. Hogy megtudd, hogyan elfogta az Egyesült Államok a venezuelai elnököt egy villámgyors, 2,5 órás rajtaütés során, kattints most a képernyődön lévő videóra, és találkozunk a következő csatatéren.